közel 900 lakásos Parkvesz lakópark beruházás harmadik üteme, a 230 lakásos Parkvesz 3 a Pezsgő 13. kerület szívében, a Ferdinánd negyedben került kialakításra. Az A+ energetikai besorolású lakóparkban a praktikus stúdiólakásoktól kezdve egészen a nagyméretű penthouse lakásokig kényelmes és energiahatékony otthonok várják leendő lakóikat. A projekt minden lakásában alapfelszereltségként applikációval vezérelt okos otthon megoldások várják a tulajdonosokat. A Parkvesz 3 továbbá, ahogyan a living ingatlanokban megszoktuk, egyedi közösségi szolgáltatásokat is kínál, tágas közösségi nappali találkozóhelyet, office cornert a kényelmes otthoni munkavégzéshez, jól felszerelt szerszámos fészert. Az elektromos autó tulajdonosok legnagyobb örömére 217 volti töltő kerül telepítésre a garázs szinteken. Sziasztok! Újabb volt is elektromos autótöltőrendszert telepítettünk, szóval újabb videót is készítünk ehhez. Itt vagyunk a Parkvesz 3-ba, a Szabolcs utcába. Ez a Livingnek a legújabb társasháza. Itt 217 darab volti töltőt telepítettünk. Nagyon hasonló, mint az előző rendszerek, mint a Kassák Terasz, Le Jardin, illetve a Graphisoft Parknál is. Az a rendszernek az ilyen egyedi része, hogy egyfázisú töltők vannak, 16 amperesek és 32 amperesek, illetve a töltők, jól látszik, hogy egy ilyen toksimből ágaznak le. Ez azért jó, mert körbe ki van építve, és azok a parkolóhelyek, ahol nincsen még töltő, de később szeretnének kiépíteni, nagyon könnyen fel lehet tenni egy ilyen csatlakozó dobozt, és azzal az adott fázisról le lehet állni, és ki lehet építeni a töltőhelyet. Ebbe a társasházba is sok egyedi fejlesztést csináltunk, mind hardveresen, mind szoftveresen. Kezdjük a szoftveressel. A rendszernek az egyik nagy egyedisége, és ami miatt itt volti van, hogy olyan fejlesztést csináltunk, amit mások nem tudnak a piacon jelenleg. Például ilyen az, hogy 5 darab toksim van, tehát 5 darab ilyen sim megy körbe az adott szinteken, és ez 5 különálló rendszernek számít a nagy rendszeren belül. Tehát mondjuk itt a földszinten ez 160 amper, tehát fázisonként 160 amperrel kell gazdálkodni a 17 töltőnek, illetve a rendszerben nézzük külön azt is, hogy mennyi a társasháznak a fogyasztása. Tehát van a társasházban összesen 3x 600 amper a töltőkre, a közösségi fogyasztókra, és nézzük ennek is a fogyasztását. Hogyha ennek a fogyasztása több lenne, mint amit a töltős rendszerek fogyasztanak, akkor elkezdjük visszaskálázni a különálló rendszereket, és hogyha kell, akkor adott töltőkön akár le is kapcsoljuk a töltést. Természetesen, amikor újra van elegendő kapacitás, akkor a töltéseket visszaszabályozok, és mindenki tud teljes sebességgel tölteni. Ami még itt is fontos volt, ez a tűzeseti leválasztás, tehát hogyha tűzjelzés van, akkor az összes töltő lekapcsol, tehát ilyenkor, hogyha töltés van folyamatban, és később visszajön az áram, akkor ezeket a töltéseket lezárjuk, tehát nem vesznek el, illetve új töltéseket kezdünk el, azok az RFID-kkal, amik kellettek indítva. Így mindig reggelre feltöltve lesznek az autók. Ami még egy fontos fejlesztés volt, az a közös képviselet kérése volt, hogy amiket hónap elején kiküldünk riportokat, azokkal eddig átlagosan 1-1,5 órát kellett dolgozni, ugye mert elég nagy a töltők számossága, külön kellett nézni, hogy melyik töltő mennyi fogyasztás volt, mi most már beletettük azt is, hogy van egy Excel táblában egy összefoglaló oldal, ahol látszik az adott töltőnek mennyi volt az induló mérőóraállása és a záró mérőóraállása abban az időszakban. Ez így 5-10 percre lerövidítette a társasház-üzemeltetőnek a munkáját azzal, hogy megcsinálja az elszámolásokat, illetve minden töltő előtt ott a sínen található ugye egy ilyen elosztódoboz, abban van benne a fírelé, a kis megszakító, illetve van benne egy MIT hiteles mérő. Ez a MIT hiteles mérő össze van kötve ugye a töltővel, és minden töltés elején és végén kiírjuk a kijelzőre, hogy mennyi a mérőóra állása, illetve kiírjuk bekapcsolásnál is, illetve ugye ezek az adatok kerülnek bele a riportba. Ez azért is fontos, mert így akkor a töltőnek az önfogyasztása, illetve ami ezen a kis kábelen keretkezik veszteség, az is bele van számolva, tehát minél pontosabban meg lehet csinálni az elszámolást. Az ügyfeleknek egy limitált funkcionalitás van, tehát különböző jogosultságok vannak. Itt ők most társasházi felhasználók, tehát a töltőknek a beállításait nem tudja kezelni, azok egységesek, de tudja persze a töltéseket kezelni, illetve tudja a statisztikákat megnézni az alkalmazásban, meg az alkalmazásnak a beállításait is tudja állítgatni, ahogy szeretné. Korábban elmondtam a videóban, hogy itt egyfázisú töltők vannak, ezek itt speciálisan készültek erre a projektre, vagy olyan projektekre készülnek, ahol biztosan egyfázisú marad a rendszer, és nem lesz később bővítés. Otthonra mindenképpen háromfázisú töltőt ajánlunk, illetve háromfázisú töltőt is értékesítünk csak. Ez azért fontos, mert aki most megveszi a töltőt, és most csak egy fázisa van, de később szeretne bővíteni, akkor ne kelljen a töltőt lecserélni
2, 3, 4 vagy 5 vagy akár több év múlva, hanem az a töltő, amit ma megvesz, az kiszolgálja évekkel később is. A földszinti 17 töltő után lejöttünk ide a -1-re, meg a -2-re, de két szinten összesen van 200 darab volti töltő. Igazából itt a milyen egyedi megoldásunk az a mellettem található oszlop, ami a plafonról jön le, hiszen nem lehetett rögzíteni az oszlopot, valami egyedi megoldást kellett találni. Így jutottunk erre az egyedi gyártású oszlopra, ami itt is van, meg egyen lejjebb is. Ami még fontos megemlíteni, hogy itt van a gyenge áramú helység, onnan kapjuk az internetet a saját volti központunkba. Minden töltőnek ide van bekábelezve az internet, minden töltő egymással tud kommunikálni, ezen keresztül kapnak szoftverfrissítéseket, töltik fel a naplófájlokat, riportokhoz feltöltik a töltéseket, illetve a dinamikus teljesítménymenedzsment is ezen keresztül valósul meg, hogy a mestertöltők vezérelgetik az alacsonyrendű töltőket. Erre a helyszínen vagyok a legbüszkébb, mert most volti töltőből itt van a legtöbb, ugye 217, reméljük a következő helyszínen még több lesz. Szóval, ha érdekel titeket a volti, szeretnétek volti töltőt venni otthonra, társasházba, irodaházba, telephelyre, bárhova, akkor keressetek minket, vagy hogyha lenne olyan fejlesztési igény, ami szerintetek érdekes, hogy növelni a voltinak a funkcionalitását, akkor írjátok meg nekünk, és megfontoljuk és lefejlesztjük. Iratkozzatok fel a csatornánkra, meg keressetek meg minket a különböző közösségi média platformokon, és köszönöm, találkozunk a következő videóban.